gomb, ez ugye? Ez a gomb. Jó reggelt kívánok mindenkinek, én Dave vagyok, ez itt a Fun with Geeks és a Pod of the Morning. Jó reggelt, drágáim! Mi a helyzet? Mi a helyzet? Mennyi késés van? Most? 2 másodperc alatt vagyunk. I so like that. I so enjoy that. Jó reggelt, drágáim, mi a helyzet? Boldog 17. hetet mindenkinek? 17. hét az évben? Ez az év eddig nem simogat senkit annyira, ugye? Legjobb tudomásom szerint. Április 20. Április 20 van. 20 nap múlva van anyukám születésnapja. 70 éves lesz anyukám. 70. Ó, oh, 420. 17. 7. napja. Micsoda számmisztika stream lett ebből egy másodperc alatt. Szervusz Gáborkám. Gáborkám, nagyon sokszor visszaköszöntem már, de neked ezt valahogy mindig meg kell tenni ahhoz, hogy ezt érezd. Jaj. 420 nap van. Gáborom, én azt javaslom neked, hogy ne ezen múljon a boldogságod. Szia, Quincy! Jaj! Képzeljétek el, mit csináltunk tegnap. Szaridő volt, legalábbis egy félig meddig szaridő volt. Szia, Vincek! És azt csináltuk, hogy megbeszéltük a barátainkkal, akikkel előző este a Jackbox partiztunk Zoomon keresztül. Csak a Jackbox se bírja a terhelést, úgyhogy teljesen összefosta magát. Bubek, nagyon-nagyon szépen köszönöm a 2 hónapot. Jó reggel, Dave, hello, chat, szervusz, Bubek. Imádlak. És megbeszéltük, hogy tegnap grillezünk. És grilleztünk egyet Zoomon keresztül, úgyhogy streameltük mi, ahogy mi grillezünk, és streameltük azt, hogy ők grilleznek Angliában, és aztán streameltük azt is, ahogy megesszük együtt. Nagyon jó volt. És a grill is nagyon jó volt. Rioszkám, drágám, nagyon szépen köszönöm a 3 hónapot. Hát mióta csináljuk már ezt? Azt hiszem pont 3 hónapja egyébként. Jó reggelt, és neked is jó reggelt, Rioszkám. Elméletileg be van állítva, hogy a subok linkelhessenek. De valami miatt nem. Egy pillanat, és megnézem, hogy mi történik egészen pontosan. Simciken, nagyon szépen köszönöm neked is a 3 hónapot. Annyira jó itt lenni. Hát ez... Ez azt jelenti, hogy elértünk valamit. Hogy nektek reggel jó. És innentől kezdve ennél több nem kell. Ennél több nem kell. Sajtos Kejfli. Épp tanulok, jó, hogy streamelsz, mert így nem olyan magányos és nehéz a tanulás. Csirke! Sok sikert és kitartást jó, hozzá. Jó, csirke! Danikám, köszönöm szépen a sírt. Felszállás a vonatra! Vonat van? Milyen vonat van? Hype Train van, Scam Train van, egészen pontosan. Csirke! Dekanor, köszönöm jó, a sírt. Megnézem ezt a link dolgot, mert elméletileg ki van állítva. Úgyhogy mindenkinek tudnia kellene linkelni a kis szub. De ennek utána fogok nézni, mert elméletileg ez az, amit a Link Protection. Whitelist. Csirke! Jó, csirke! Lehet, hogy a Twitch-en belül van a probléma? Gábor! Úristen! 1000 bit! Nagyon-nagyon szépen köszönöm, fiú! Nagyon szépen köszönöm, fiú! Mikor kodozunk megint? Azt hiszem, hogy nem tudom, hogy mikor kodozunk megint. Beszélek majd Viktorékkal, mert nagyon éltük a legutóbbit.
és nem tudom, hogy a hétre ő mit tervezett be. Nekem a szerda estém az félre van rakva randomra, úgyhogy a szerda tűnik a legvalószínűbbnek. Csirke. Meg ami még félre van rakva, gyerekek, az Vinceknek a kodszervere. És azt nagyon-nagyon-nagyon meg kell tolni. Mert a kod 2 az csirke. Valószínűleg a legjobb dolog a földön. Jó, csirke! Úgyhogy kénytelenek leszünk. Kénytelenek leszünk ott kettőzni. És nem tudom, hogy tegye fel a kezét, akit érdekli egyáltalán a COD 2, a közösségi COD 2 stream. Mert ha sokan vagyunk, akkor akár összerakhatnánk egy bajnokságot is, ami meg geci jó lenne. Durian, nagyon szépen köszönöm a Twitch Prime-ot, 3 hónapja. Adjuk meg Dave-nek, ami... Dave, köszi... Ami a Dave-e, köszi hát mindent. Adjuk meg Dave-nek, ami a... Jó, csirke! Ez egy borzalmas szóvicc, amit nem értek? Nem baj, csak kérdezem. Vincek, nagyon köszönöm a csirt. Én is váltok ilyet a chemtrailre. Bizonyám, chemtrail. Ez a chemtrail egy ilyen... ez permetezi rátok a koronavírust, és aztán utána én azt 5G-vel, Stream Deck-en keresztül egyetlen kattintással aktiválom. Ez a helyzet. Úgyhogy aki nem folytatja a szubját, annak sajnos aktiválnom kell a koronavírust. Ez egy ilyen, nem tehetek nagyon mást. Gáborom, nagyon szépen köszönöm az 500 bit, úristen. Sőt, úgy hallottam, hogy van egy COD 2 féle játék, és ezt mondom, hogy a COD 2 lesz az, ami szerintem rendbe rakja az életünket. Trimián, jó reggelt neked is! Levikém, engem! Nagyon jó, Levi. Megyünk, és megcsináljuk. Az 5G aktiválja. Hauser Tom, nagyon köszönöm a 4 hónapot, jó reggelt. Úgy látszik, mindenkinek ma járt le. Várjál? 20-a, hát január 20-án kezdtünk. Vagy valami ilyesmi, 18, 19, 20, valami ilyesmi. Hát persze, hogy most jár le mindenkinek. Aj, drágáim. Bokri, nagyon köszönöm a csit. Figyelem, az FVG vágányon szerelmény várható. Találtam egy ilyen hangmodot, ami tud mindenféle hangot adni, és az sajnos muszáj lesz. Illetve tegnap rám írt egy kedves ember Discordon, és elküldte a Glorious Battle-t kivágva a StarCraftból. Úgyhogy a következő D&D ez már ott lesz. Jó, csirke! A Bokri, neked is nagyon köszönöm a csírt, és nagyon köszönöm a csírt Cillerinek, életem. Szép jó reggelt, legyen mindenkinek csodás napja, nagyon szépen köszönöm, és neked is legyen csodás napod, és tényleg legyen ez egy geci jó nap, mert ha nem lesz az, akkor az rányomhatja a bélyegét az egész hétre. És nem akarjuk, hogy ez így legyen. Igen, a frissítések lesznek, mert a hangokra ott van Dani. És sajnos kénytelenek leszünk lecserélni egy-két notification hangot. Mert túl jó ötleteink vannak. Lesz-e nálam cheer badge, mert ha úgy csinálod, mint Viktor, akkor nem cheerelek többet. Lesznek extra cheer badge-ek, tehát hogy megyünk majd feljebb. Csak így nem gondoltam volna, csirke. Hogy valaha elérjük azt, ameddig megcsináltam. Roli, köszi a kávészünetet, hamarosan szükség lesz rá, mert ez a kávémennyiség, ez nem az, amivel el tudjuk viselni az egész napot. Screaming Camp! Annyira szerettem kimondani ezt a nevet. És büszkén. Emlékeztek, amikor átmentünk raidelni Bimihez, és Bimi neki kellett mondani a Screaming Cam-nak a nevét? Nem mondta ki végül. Nagyon köszönöm a csírt. Kodra fel! Én 101%-ig mögötte vagyok. Holnap főzőcskézünk, de megkérdezem Viktort, hogy szerdán van-e kedve. Vagy ha nincs is kedve, akkor is meg tudjuk csinálni ilyen közösségi stream. Kinek van meg a COD 2? Van meg a COD 2. Nem hiszem, hogy van egy-kettő, nem hiszem, hogy nagyon sokan van közületek, aki megvette 20 euróért bazd meg Steamen a COD 2-t. De én megvettem.
Persze, hogy számít a dobozos. Nem tudom, hogy hova tudnád berakni a lemez, de számít. Természetesen számít. Sas, nagyon köszönöm a csírt. Ó, oh, yeah, lett munkám, mehet is továbbra az a támogatás. Nem mondod? Gratulálok. Gratulálok. Milyen munka? Vagy titok? Gábornak ez volt a névnapi ajándéka, szóval mi megvettük. Ó, nagyon jól csináljátok. Véget ért a csúcsú, gyerekek! Véget ért a csúcsú! Kimentek a... Nagyon sok emót ment ki. És ez jól néz ki. Hát ez mi jól néz ki? Kicsit alienveres. Lehet, hogy alienveres effektíve? Könyvelői asszisztens. Ah, nagyon szép. Szólhattál volna korábban. Bár megmondom őszintén, hogy az én könyvelőm az nem csak könyvelőben top, hanem emberben is top. Képzeljétek el, hogy én ugye fél évente fizetem a könyvelőmet. Ami azt jelenti, hogy én katázom, úgyhogy valójában nincsen nagyon-nagyon sok dolga, de nekem, mivel hogy effektív szellemi fogyatékos vagyok az összes ilyen dologhoz, ezért úgy kell, ezért mindent megkérdezek, minden hülyeségre rákérdezek. És közben pedig nyilván vannak ilyen bizniszfejlesztési ötleteim, amiket szintén megkérdezek. Úgyhogy fizetek Z mennyiségű forintot, teljesen mindegy, fél évente, és most mindig rám ír, hogy mikor kell fizetni, mert nyilván ezt is elfelejtem, bár be van állítva, vagy emlékeztető. És most rám írt, hogy most kéne fizetni, de legyen kevesebb, és az egyharmadát levonta a helyzetre való tekintettel, azzal az üzenettel, hogy we triumph together, but we fail together too. Úgyhogy ő egy csodálatos, fantasztikus ember. És csak ajánlani tudom mindenkinek. Laci bácsi, nagyon szépen köszönöm a Twitch Prime-ot, 2 hónap, morgen, yes, guten morgen, Freund. Und wie geht es dir, ja? Wie geht es dir, Jürgen, ha? Gábor 5 gift szabbal, amivel összesen hetet giftelt már a csatornán. Nagyon durva vagy, Gáborom, köszönöm szépen. Jasonnek, Sicinnek, Répának, Hanzolónak és Rolkside-nak pedig csak azt tudom mondani, hogy üdv a családban, remélem, hogy jól fogjátok magatokat érezni. Tényleg így érzem én, és Gábornak pedig nagyon szépen köszönöm. Szóljon a hype a Gapcinak! Szóljon a hype a Gapcinak! Nagyon király vagy. Blue Trinket, te pedig folytatod a szabot, amit Gábortól kaptál korábban. Ez meg... megmelengeti Bádog Melkasomat az a helyzet, gyerekek. Nagyon-nagyon szuperek vagytok, nagyon szépen köszönöm. Habenzi fügyfügy! Fügyfürügy, já! Ich habe olzi fügyfürügy. Istenem, gyerekek. Na mi van akkor, legyen az, hogy szerdán kodolunk? Szerdán megkodoljuk erősen? Na várjátok, utána kell néznem a... annak, hogy miért nem tudnak a szubok linkelni. Annyira jó a Twitchnek a beállításai, semmit nem találok soha.
Lehet, hogy megvan. Most próbáljon meg valaki linkelni? YouTube új videója nagyon satisfying volt. Az biztos. Az biztos. Gáborom, nagyon jól indul a reggelem. Köszönöm szépen. Meg egyébként is jó volt. Felkeltem, kávéztam. Kifejezetten azt kell mondjam, hogy egyáltalán nem volt szar ez a reggel. Mármint, hogy nem volt annyira szar ez a reggel, mint amennyire gondoltam. Kis türelmet, lehetséges, hogy magához kell térnie a Twitchnek. Vagy van itt valami mentésgomb? Na most ez hol a picsában volt vajon? Nem, elméletileg kikapcsoltam. Ott is van! Ott is van! Link away, people! Link away! You go crazy with the links! Jaj, szegény moderátoraink. Ők most ezt meg fogják kapni, csúnyám. Az összes reggelet szar, tiszta stressz vagy az új munka miatt? Milyen új munka? És miért jár ennyi stresszel? Mi történik, Bubek? Mesélj! A videó, amit mondtál. Jaj, nem, politika, nem. Nem, Krisz, most nem. Most nem lesz politika, mert egész nyugodt vagyok. És reggel egy fél szemmel már rápillantottam valamire. Ez tegnap reggel volt. Tegnap reggel volt. Egy fél szemmel rápillantottam valamire, és úgy éreztem, hogy... Kicsit összeszorult a szívem, hogy... Talán nem is a szívem, hanem apu ökölbe szorult, öklelettem egy másodperc alatt. Amikor azt olvasod, hogy a környező általánosságban, szegényebbnek titulált országokban a politikusok effektív lemondanak a fizetésükről azért, hogy odaadják az egészségügyi dolgozóknak, és aztán utána két nappal később azt olvasod itthon, hogy a saját kis képviselőink kaptak egy kis fizetésemelést, mert most nekik egy nagyon nehéz időszakon kell átvészelniük, és átvezetniük a hős szitja magyar népet, akkor egy kis fizetésemelés az biztos megnyugtatja a lelküket, és most már örömmel jelenthetem, hogy egyik képviselőnk sem visz haza 1 millió nettó alatt. És szerintem ez nagyon-nagyon fontos, főleg azért, mert hogyha valakinek 2 millió fölött adnék fizetést, az egyértelműen Kövér László egyébként, mert ő lerakja, tehát ő egy olyan alapköve minden magyar ember életének, amiért én magam fizetnék 2 milliót neki. Na ezért nem politizálunk, mert Dávidnak nagyon magas lesz a vérnyomása. A Kinga, van egy vlogszerű YouTube csatorna, amit nézek, ahol a csávó mindig menő bögrékből iszik, és azt mondja, hogy az a kedvenc bögréje, mert abban van a kávé. Nekem ezért a kedvencem a jófejség.hu-s, mert azzal támogattam az állatkákat, meg kávé is van benne. Ó, Kingám, az egy jó kis móka volt, ezt nagyon élveztem. Volt egy ilyen jófejség.hu-s charity kampányunk, ahol lehetett venni jófejség.hu-s, de Fun with Geeks bögrét, és az összes profit az állatvédőknek ment. És ezt nagyon, nagyon éltük. Akkor még a izénak gyűjtöttünk. Várjatok? Kinek gyűjtöttünk? Az árvácskának. Az árvácskás volt az, ugye? Szia, Polisz! Szia, Tomi! Jó reggelt! Bekapcsoltuk mindenkinek a linket, Tomi, mármint az összes szubnak. Úgyhogy sajnos egy kicsit megszaporodnak majd a dolgok, amiket ki kell törölni. It's 420, kids! 420. De rég volt, hogy én ilyeneket ünnepeltem. Mármint úgy ünnepeltem. Nem csak szubnak van link. Na várjál. Link protection, igen. Auto permit subscribers.
Jó, most elméletileg... Most elméletileg csak szubok tudnak linkelni. Arra kérnék, várjunk egy percet, hogy magához térjen. Csak 3 hónap kell, és kiismerem én ezt a rendszert, gyerekek. Kiismerem én ezt a rendszert. Elkezdtem csinálni az új emótokat. Lesz kacicás emót, meg lesz love emót, hogy ki tudjuk fejezni a szeretetünket is, és ne csak folyton itt a negatív energiák menjenek össze-vissza. I can do it! I feel it, I can do it! I'm not too old to understand technology! I'm not too old! I can still do it! Öreg emót. Az összes emót öreg. Az összes. Jedi Kaci. Arra gondoltam, hogy Kaciról... Várjál, megmutatom azt a képet, amire gondoltam. Vagy ezt... Ahogy lóg le, mert hogy ez nagyon vicces, vagy ez a másik fele ugyanannak a képnek. Melyik legyen, gyerekek? Én is imádom ezeket a rajzokat. Ez a srác, ez a Gábor gyerek, egy zseniális. Ilyenek ezek a Gáborok. Na várjál, 1-2, 1-2, 1-2. Nehéz a döntés? Az a baj, hogy 350 szabnál fogunk tudni majd bármi ilyesmit csinálni, úgyhogy mármint, hogy mind a kettőt berakni. Tomi, csinálsz egy polt erre? Én meg addig adok neked mindenféle jogokat. Mert lehetséges, hogy az a baj... Köszi, Krisz! Demokráciai szavazás. Hát tudjátok jól, hogy, a demokráciában szavazás van. Magyarországon nem jár a jog, gyerekek, sajnálom. Jó, itt van Twitch-en. Használjuk a Twitch-eset, mert azt mindenki látja. Fejjel lefelé, Kaci, vagy joking hazardos, Kaci. Hamarosan lesz majd még mod felvétel, gyerekek, mert ugye mi nagyon sokat streamelünk együtt Viktorral, mármint úgy, hogy egy időben, de külön dolgokat, például azt hiszem, hogy most is streamelnie kéne. És ugye Tomi elsődlegesen ott van, mert jobban szereti Viktort, mint engem, ami mindegy. Ne tépjük fel ezeket a sebeket feltétlenül. Tomi van mindenhol is nyilvánvalóan. De hát hogy. Úgyhogy én azt mondom, hogy legalább egy, de inkább két modra még szükségünk lesz. Ne sírj, Timi. Erősnek kell lennünk. Ez az egyik kedvenc számom ezen a playlisten. A múltkor defektet szedett a bicajom, és amíg vártam, hogy megcsinálják, addig bementem a boltba inni valóért, mert nem volt nálam. Egyszer csak látom, hogy te is a boltban vagy. Dave, mondom, hát biztos nem te vagy.
mert az előbb láttam, hogy streamelsz Discordon, aztán megnéztem, ránéztem megint, és ment a live DC-n, füles meg mikrofon meg letiltva, így kell élni. Mi spár? Az a spár? Nem, természetesen nem kell semmi ilyesmi, hanem látom, hogy ki van itt, és látom, hogy kinek milyenek a erkölcsei, és az alapján ki fogom választani az embereket. Nincsen felvételi folyamat. Damn! I'm so lonely. Erkölcs, bizony. Bizonyám. Csak jó katalikusok jöhet. Majd ügyesen átbeszélem ezt Tomival. What does erkölcs mean? Erkölcs is... It's like a penis. Ezt nem tudom, hogyan. Beléd rakják a katolikus. Damn! Szabolni? Nem szabolni, de hogy is. Nem, ez a jövő zenéje, gyerekek, majd. Viszont bízom az értékítéletedben, Tamás. Ez a helyzet. Bárkit kipornologják el főhősön, mutass rá! Ez kellett volna a Peaky Blinders sapkám, és akkor lett volna jó. Ja, hogy arra utaltál, hogy lefizeted. Küldesz majd nekem energiát az érettségi hetében, heteiben? Hogy nem? Fú, bazd meg, ez... Nem tudom, hogy éreznek a most érettségizők, de én gecire fel lennék háborodva, hogy nincsen semmilyen információ hetekig, hogy mi lesz, és aztán utána 3 héttel az érettségi előtt bejelentik, hogy ja, hogy 3 hét múlva írásbeli érettségi. Nem úgy volt, hogy ma egész nap tanul. Hát... közben úgy látom, hogy a fejjel lefelé kaci nyert, úgyhogy akkor a fejjel lefelé kacit fogjuk megcsinálni emótnak. És Gábornak nagyon szépen köszönjük, hogy megcsinálta ezt a képet, meg a sok másik képet is. Ilyen volt nekem a 4 év középiskolám, évente változott, hogy mit, hogyan, és a fele tantárgyhoz tanárunk se volt semmi, szóval nekem csak az egyetemet baszta el a magyar közoktatás. Átérzem! Az írásbeli érettségit nem tudom, hogy home office-szal tervezik kivitelezni. Nekem az volt az utolsó információm, hogy szakaszosan engedik be a diákokat, és több felügyelő tanár és több külön terem lesz. Amit nem tudom, hogy hogyan fognak egész pontosan megoldani, de nekem ez volt az utolsó információk. Én heteken át nem tudtam aludni, volt, hogy annyira stresszes voltam, hogy az érettségi miatt, hogy 2-3 éjszaka nem is aludtam, vagy egyszerűen álomba sírtam magam, mert egyszerűen fogalmam sem volt, hogy mi lesz, és hogy mikor lesznek egyáltalán. Hát Krisz, nagyon-nagyon sajnálom, én el tudom képzelni, hogy amikor ugye diák vagy, akkor ugye nem sok minden van, ami így az életedben fontosabbnak tűnik, mint az érettségé, mert hogy belépsz az iskolába, és ahogy megtanultál írni, onnantól kezdve az érettségivel ijeszgetnek egészen az érettségi napjáig, hogy az mennyire nehéz lesz, meg mennyire sokat számít, meg mennyire fontos. És közben meg nyilvánvalóan fontos valamennyire, de ugyanakkor viszont nem éri meg tönkretenni magadat érte.
de legalábbis jó, hogyha egy kicsit a mentális egészségedre is koncentrálsz, mert ez egyébként is egy iszonyatosan stresszes időszak mindenki számára, és nem csak azért, mert otthon kell lennünk, ami szintén tud feszültséget szülni, hanem azért, mert nyilván az a fajta bizonytalanság, amit most így nem csak Magyarországon, hanem így az egész világon érzel, hogy egy kicsit kilátástalanabb minden, és nem tudsz tervezni, nem tudsz lefoglalni egy nyaralást 3, 4, 5, 6 hónappal későbbre, mert nem tudod, hogy mi lesz egész pontosan. Ez egyfajta ilyen létbizonytalanságot szül, ami miatt nyomaszt, és nyilván engem is nyomaszt, és próbálok vele a magam szegényes eszköztárával én is küzdeni. De ez a diákoknak meg nyilván még durvább, hogy nem tudják, hogy hogy lesz az érettségi, és aztán utána hogy lesz a felvételi az egyetemre, vagy a főiskolára, vagy hogy utána mit kell csinálni. Én már be vagyok készülve arra, hogy megyek kertet ásni és kutyát sétáltatni a környéken. Hát én ki vagyok, mint a fene egy jó ideig, semmi szó mellette cukorbeteg vagyok, szóval veszélyeztetett, és persze azon a héten fog elviekben tetőzni, és még rendőri jelenlét is stressz helyzet miatt. Kozon, nagyon, nagyon sajnálom, és próbálok együtt érezni. Nem, együtt érezni sikerül. És bárcsak tudnék segíteni. A érettségizők, mit gondoltok azzal kapcsolatban, hogy amit mondjuk Izraelben csináltak, hogy megajánlották az évi jegyeitek átlagát érettségire? Szerintetek az működne? Olyan jó lenne egy beszélgetés, vagy akár egy sorozat a most érettségizőknek, amiben a jövőbeli lehetőségeitekről, kilátásaitokról lehetne beszélgetni, kicsit bátorítani őket, vagy megnyugtatni, utat mutatni, kicsit oldani a szorongásukat. Ez egy baromi jó ötlet, Bogi, ez egy baromi jó ötlet, és én nagyon örültem volna, hogyha sikerül összehozni ezt az online oktatás dolgot, de hát nyilván a kijárási tilalommal együtt így nehéz volt összeszedni az embereket, és végül sajnos nem jött össze. Valószínűleg nem lenne jó tartalmaknak, kéne 100% az egyetemekhez. Igen, hogy a százalékos felvételi az furcsa. Nyilván át kéne alakítani a felvételi rendszert is egy évre legalább. Az érettségem, én mindig nem értem, miért paráznak annyira. Én mondjuk nem örültem volna az átlagra megajánlásnak, mert az átlagom kb. 2-5 volt, az érettségem meg 4-5. Én sem örültem volna. Én relatíve hamar felismertem azt, hogy majdnem teljesen mindegy, hogy én mit csinálok most. Az számít, hogy majd az érettségére készüljek fel úgy, ahogy fel tudok készülni. Annyira túltolták a tanárok mindig az érettségével való ijeszgetést, pedig egy év egyetem után ti is azt fogjátok mondani a fiatalabbaknak, hogy ez egész semmi ahhoz képest, ami utána fog jönni. Egy tea délután kávé. Az van, hogy ettől függetlenül nyilván ez az életük legnagyobb kihívása jelenleg. Egy olyan, ami felé tudatosan mentek hosszú éveken keresztül. Az első dolog, ami felé tudatosan mentek. Tehát, hogy diákként, gimnazista diákként ugye nem nagyon tervezel ennyire előre, hanem addig látsz, hogy van ez az érettségi, úgyhogy minden, amit addig csinálsz, az azért van, hogy az érettségi az úgy sikerüljön. Úgyhogy nyilvánvalóan ez egy komoly stresszfaktor. És teljesen megértem. Én is stresszeltem, mint egy gép. Az érettség nekem is jobban sikerült, mint az évvégi átlagom, az biztos. Aztán ha elkezdtek dolgozni, akkor visszasírjátok az egyetemi vizsgákat. Talán nem is azt, hanem azt a gondtalanságot, hogy ne lenne lazy day hype. Várjál, az igazi bulihoz.
Ja, szóval nekem, nem is tudom. Én nem az egyetemet sírom vissza, meg nem a gimnáziumot sírom vissza, hanem azt, hogy ne legyen ennyi felelősség a hátamon. Mert igazából ez a felnőtt kor szopása, hogy végtelen felelősség. Minden, amit csinálsz, annak van valami következménye. Diákként pedig ezeket a következményeket általában azért valamilyen formában körbe tudod játszani, legalábbis nekem elég gyakran sikerül. Change all lights to green. Néha inkább vizsgáznál, mint soha menedzsereddel meetingelnél. Együtt tudok érni ezzel. A kicsit olyan, ez az egyetemennél sokkal nehezebb, mint ha azt mondanád egy kisgyereknek, miután elesett, hogy majd akkor sír, ha elveszted a szüleit. Igen, tehát hogy az onnan rosszabbat szerintem nem lehet tenni, tehát hogy valakinek segített már valaha az, hogy lehetne rosszabb is, vagy lesz majd rosszabb is. Tehát hogy ő most egy ilyen kilátástalan helyzetben van, és próbál kitörni belőle, meg próbál kópolni vele, és azt mondod neki valójában, hogy ne aggódjál, később rosszabb lesz. Tehát, hogy ez nem feltétlenül az az út, amit én követni. Én is nyomom a készülés napi 2 érettségi feladatsor, és ott tartok, hogy a karantén kikészülés mellett kikészülök idegileg emiatt is. 3-4-5 kora alszom el naponta, ahogy közeledik május egyre később, és egész nap szar a közérzetem, szóval érdekes lett. Egy icipicit. Bocsánat. Turn all lights off. Forralunk. Valami kicsit ki kell kapcsolni. Egy icipicit. Tehát, hogy kell olyan nap, amikor nem oldasz meg két érettségi feladatsort, hanem egész egyszerűen csak hátradőlsz és csinálsz valami olyat, ami jól esik. Annyira nehéz megjósolni egyébként. Én halálnyugodtan mentem a történelem és az irodalom érettségére, mert tudtam, hogy meg lesz az, amit én el akarok érni. Viszont ez visszafele is üthet, mert lehetséges, hogy olyan dolgokba kérdeznek bele, amiről fingom nincsen. De középszinten tényleg nem érdemes izgulni. Emelt szinten lehetséges, hogy... De hogyha valamiből emelt szintre mész, akkor valószínűleg az azt jelenti, hogy van hozzá affinitásod, és van egy olyan rálátásod, amivel meg fogod tudni oldani ezt a problémát. A betonkeverés nehéz. Erre rájöttem én is. Mindenki készüljön, de nem szabad túlreagálni. Az egészben a legjobb az lesz, amikor túl leszel rajta, amikor nekem sikerült leültem a suli elé. Meggyújtottam egy cigit, és az a moment volt életem egyik legjobb momentje. Az, amikor túl vagy azon, amire tényleg hosszú évekig készülsz, meg hosszú évekig ijeszgetnek, akkor az egy nagyon jó érzés. Amúgy már várom, hogy vége legyen az érettségének, és Bob itt mesélje, hogy basszátok meg, ez egy semmi volt. Benne van. Konkrétan telefonon át a család két tagja osztja meg az időmet kétféleképp. Lehet, hogy igazából emiatt van a stressz, nem is pont az érettség miatt. Nekem az érettségi stressz, meg az egész iskola stressz, az nem az iskolából ered feltétlenül, hanem inkább a szüleimtől. Tehát... Meg úgy a családtól, így általánosságban. Tehát nekem ez egyébként komoly sebek maradtak ebből, és komoly ilyen személyiség problémák. Anélkül, hogy nagyon-nagyon mélyen belemennék,
Nekem a... Én a diákkoromban igazából hamar rájöttem, hogy én jól akarom érezni magam. Tehát, hogy az, amit most csinálok, az ott nekem bőven elég lesz a bare minimum. Mert azért nem vagyok egy hülye gyerek. És, de a szüleimben ez egész máshogy fordítódott le. Ők azt mondták, hogy nem vagyok egy hülye gyerek, úgyhogy ha beleraknék több energiát, akkor sokkal jobb jegyeim lehetnének. És ez egy ilyen folyamatos nyomás lett, és folyamatosan azt éreztem, hogy nem vagyok elég jó, nem teszek eleget. És én ezzel a mindsettel költöztem ki Angliába, és kezdtem el egyetemre járni. És mivel hogy azt úgy mentem ki, hogy azt érzem, hogy nem vagyok elég jó, ezért ez teljesen átvette fölöttem az irányítást, és tényleg azt éreztem, hogy nem vagyok elég jó, és akkor inkább temessük bele az időnket valami másba, úgyhogy nekem nagyon nehéz volt az egyetem eleje, és amikor már nagyon rosszul voltam kint Angliában, akkor sem tudtam azt mondani, hogy jó, hazaköltözöm a picsába, mert ennek semmi értelme, nem bírom, rosszul vagyok, depressziós vagyok, és nem tudom ezt elviselni, hanem kint voltam 5,5 évet, aminek meglett a gyümölcse, mert elindítottam azt a karriert, amiben a rákövetkező 10 évben építkezek, és felépítettem azt a kapcsolatrendszert, amivel el tudtam kezdeni itthon dolgozni. Viszont én azt mondtam akkor magamnak, hogy soha többet nem vagyok hajlandó úgy érezni magam, hogy nem vagyok elég. Úgyhogy mindig 101%-ot kellett nyújtani, és azonnal, de tényleg azonnal estem át a ló túloldalára. Úgy, hogy minden munkámban ilyen végtelen mennyiséget, minden kapcsolatomban végtelen mennyiségű energiát tettem, és ez, gyerekek, az egyenes út a kiégéshez, ami velem meg is történt a neokornál. És az ilyen nagyon kellemetlen dolgokat tud szülni. És másfél évnyi terápia kellett ahhoz, hogy egyáltalán ezeket a dolgokat, ezeket így feltérképezzem magamban. Úgyhogy nagyon fontos az, és ezt tudom tanácsolni mindenkinek, hogy ezekre a dolgokra figyeljen oda, hogy a külső nyomást azt ne alakítsa át belső nyomássá, mert abból csúnya dolgok tudnak születni. És próbálj meg elengedni pár dolgot. Mert ezeket, amiket nem engedsz el, hanem lenyomsz, azok ott maradnak sajnos. Azok tényleg ott maradnak. Lilikém, szerintem ez a nyilván én nem tudom, de ne, mert nincs gyerekem, de én nagyon-nagyon-nagyon szeretném azt gondolni, hogy én is ezt fogom mondani a kölyöknek, hogy abból legyen jó, amit szeret, minden más meg görbüljön. Volt egy fényhozó? Várjál. Be van állítva a mod view. Gábor szünet! Azt, hogy kávészünet Gábortól. Főzni fogok egy kávét mindenképpen. Fényhozom abból. Kávészünet volt. És egy kávészünetre szükség van. Egy Gábor szünet. Elfogyott a kávém, úgyhogy szerintem ez tökéletes. Tökéletes időzítés! Ja, szóval nem akarok itt most nagyon mélyre menő lelkizésekbe menni, csak azt akartam mondani, hogy ezeket a helyzeteket minél korábban fel kell ismerni, és minél korábban el kell kezdeni kezelni, mert később komoly dolgokat szülhet. És azok az emberek, akik most kerülnek ki az egyetemről, és próbálnak elhelyezkedni a munkaerőpiacon, azoknak is nagyon-nagyon nehéz lesz, azoknak is nagyon nehéz, akik most érettségiznek, de gondoljatok bele abba, hogyha ebben le tudtok érettségizni, ebben a fustengerben, amiben most van, akkor pontosan olyan büszkék lehettek az érettségitekre, mint amennyire én vagyok, aki az első emelt szintű érettségis időszakban érettségizett. És leverettük.
Én újságírást és PR-t tanultam az egyetemen. Nálam pont az a baj, hogy nem vagyok az a csak azért is típus, és ha valaki azt mondja ösztönzőleg, hogy hát ez biztos meg tudod csinálni, akkor azt csak elfogadom, és nem próbálkozom. Ez egy hozzáállás. Mit gondolok a Valorantról? Úgy hallottam, hogy ha drops enabled, akkor nagyon sokan néznek. Ezt gondolom a Valorantról. Én most nem fogok vele játszani valószínűleg, hanem majd amikor egy kicsit leül a hype, és összejön a... Tehát, hogy lesz majd egy open beta-ja értelemszerűen. Én valószínűleg akkor fogok majd belenézni, most már van accountom is, de nem érzem egyelőre, nem tudom, mentálisan sem vagyok ott, hogy én most ilyen hiper FPS-ekkel toljam, meg nekem az nagyon csé, nagyon Counter-Strike, és nem tudom, hogy egyáltalán a streamnek, meg a közösségnek az most nagyon jót tenne, hogyha én valorantoznék. Meglátjuk. A Dave nálad nem csapódott le az egészségügyi gondokkal is a megfelelési kényszer. Most a pánikbetegségen kívüli dolgokra vagyok kíváncsi, nálam is voltak hasonló problémák, és nálam ki is jött egy autoimmun betegségben. A több, valószínűleg egyébként a szorongás és a stressz az nagyon sok egészségügyi problémát szült. Nem tudom pontosan visszavezetni, hogy mik ezek. Ugye van egy-két ilyen alapvető, nem is tudom, alapvetőnek gondolt egészségügyi problémám, amikkel évek óta küzdök, de semmilyen nagyon, nagyon major ilyen intoleranciák, meg ilyesmik, amiket így vissza lehet vezetni. De nem tudnék felállítani egy sorrendet, hogy ezért történt. Soknak elé jár a dropok miatt a streamekre. Ja, gyerekek, csak ugye mi nem közönséget építünk, hanem közösséget. Úgyhogy nekem az, hogy milyen szám van a nézők mellett, azt leszarom. De tényleg a stratoszférából fosok rá, hogy hányan nézik ezt a streamet most. És nekem az, hogy be van állítva 500 AFK account, akik közben, mit tudom én, a Pornhubra reszelik a cookie-t, az engem nem, tehát hogy nekem nem kell. Ezek az emberek nem lesznek a közösség részei, ezek az emberek nem tesznek hozzá semmit az egészhez, hanem ott vannak, és ott van egy nagyobb szám. A fasz sem érdekel. Úgyhogy nem jobb ez így, hogy tudunk beszélgetni, és látom azt, amit írtok, és el tudom olvasni, és van időm elolvasni, és nem az van, hogy megjött a drop, és akkor minden második komment az, hogy mikor jön a drop, miért nem kaptam, én még nem kaptam, hogy kell összekötni? Faszt érdekel. Úgyhogy szerintem a mi közösségünknek effektív ártana ez most. Ez csak az én véleményem. Villognak a lámpák, és nem állt azért, mert be van kapcsolva a Hue Light Sync. De már zöldre átváltott egyszer. Change all lights to green. There you go, buddy. Mi ez a drop Valorantban? Úgy néz ki, hogy Valorant zárt beta van, és csak úgy tudsz kulcsot szerezni, hogyha streamereket nézel, akik Valorantot streamelnek, és ott a Twitch-en keresztül érkezik a te kulcsod. Úgyhogy az emberek azt csinálják, hogy vagy folyamatosan Valorantot streamelnek, vagy riránolják a korábbi Valorant streamjeiket, és közben ugye ott van, hogy lehet dropot szerezni. Úgyhogy azok, akiket egyébként most 300-an néztek, azokat most 1500-an nézik, mert ott van 1200 AFK account, akik nézik azt, hogy nem azt nézik, csak néha rákattintanak, hogy megérkezett a drop. És ez nyilván jót tesz az LPN-isznek, de szerintem a közösségnek egyáltalán nem. De tökre megértem, mert tehát, hogy mi is csinálhatnánk ezt, csak mi nem jutunk ezzel előrébb. Tehát, hogy mi nem erre megyünk, nem ezt akarjuk.
Ennyi igazából. Mennyire, de mennyire felbaszolt, hogy riránolják, ha már lesztreamel streameket? Engem őszintén szóval nem. Engem nem érdekel ez feltétlenül. Tehát, hogy ameddig a magyar Twitch-en van olyan, aki effektív filmeket streamel, letorrentezett filmeket streamel a közönségének, van, aki azzal van elfoglalva, hogy a saját streamjében másik streamereket ekéz, meg van olyan streamer, aki csak trash videókat néz a közösségével, és rögcsének rajta. Tehát, hogy van azért, értem, hogy morálisan megkérdőjelezhető, és csinálhatnám mondjuk azt, hogy berédel egy kisebb csatornát, és aki Valorantot streamel, és akkor ott lehet droppolni, de ettől függetlenül ez az ő döntése, az ő csatornája, az ő közössége azt csinál és úgy csinálja, amit akar, ameddig az nem káros. Az, hogy ez erkölcsileg megkérdőjelezhető, és mondjuk én nem csinálnám, az nem azt jelenti, hogy ő egy rossz ember. Az átlag nézőszám növelésére. Hát az átlag nézőszám növelése az Twitch-en annyira nem. Tehát, hogy ha már partner vagy, onnantól kezdve annyira nem számít. Legjobb tudomásom szerint ezt a lehetséges, hogy van valami titkos pénzügyi modell, amiből én teljesen kimaradtam, és nem tudom. Meg a jó Isten is Valorantot streamel, tehát hogy mit tudnék én ahhoz hozzárakni. Torrentezett filmeket streamelni mondjuk kicsit talán pimasz. Egy kicsit. Én ugye sokat kattintgatok a Twitch-en, ilyen market research szempontból, hogy megnézzem, hogy ki mit és hogyan csinál, mit csinálnak a kisebb csatornák, mit csinálnak a nagyobb csatornák, mit lehetne máshogy csinálni, inspirációkat, ötleteket gyűjtök, és belefutok néha egy-két olyan dologba, gyerekek, egy-két olyan dologba. Volt egy, akit riportoltam. Én effektív riportoltam. Úgy voltam vele, hogy mondom, ennek aztán tényleg semmi keresni valójai. Nem tudom, mi lett velem, mert blokkoltam is. Nem kell az rossz embernek lenni, hogy az ember rosszat cselekedjen, de attól, hogy valaki jó ember, még azt, amit csinál, nem lesz automatikusan jó. Ez így van, Laci. Tetteken keresztül történnek ezek a változások. Market research is véletlenül kikötsz a body painter-eknél. Az nagyon durva. Tehetséges fiatal lányok. Ezért lesz király a COD 2, konkrétan senki sem streameli már. Bizony, mi leszünk a top COD 2 streamer. Az egész Twitch-em. Hát engedi a Twitch, mert le van ragasztva a Bimbi. És a patch, a kis patch méretéből adódóan, én azt hiszem, hogy az egy kátdugó Bimbi. Menned kell dolgát írni? Tom, csak kitartást, és az egész chat nevében mondhatom, hogy kitartás. Megyek, főzök, teljesen igazad van. Thank you.
idő kell a kakis kávéhoz? Nem, ez egy teljesen, teljesen sima Nespresso kávéfőző, ami belefossa a gyönyört a bögrémbe minden reggel, és én meg felszürcsölöm. Arra vagyok kíváncsi, mikor lesz az első férfi Twitch-en, aki bevállalja, hogy fest magára egy elefántot, és elkezdi lóbálni a nézőknek a lőcsét, hogy milyen szép ormány. Jó ötlet! Jó ötlet! De lehetséges, hogy, hogy nem ez lesz a következő programpontunk. Megvan a piaci rés. Én azt hiszem, hogy a társasjátékkal betöltöttünk egy piaci rést, és lehet, hogy nem kell még egy. Én most jól vagyok. Én most jól vagyok azzal, ami van. Tervezek még ugye extra dolgokat, amiket szeretnék megcsinálni. Az büdös kurva élet, hogy a puzzle streamet meg fogjuk csinálni. A podcasthez már megvan az első két vendégünk. Illetve illetve most van nálam három társas. Egészen pontosan három társas. Amire mindenképpen időt fogunk szenni. Ugye készül belőle a főcsatornára is videó, készül belőle a Twitch-re is tartalom, és a secondary csatornára is tartalom. Úgyhogy három különböző tartalom, három különböző helyen. Ölöztök látva! Ma van a fűégetés világnapja? Ó, fűégetés, jó. Ó. Nagyon lassan esett ez le, hogy őszinte legyek. Nagyon-nagyon lassan. Pedig már beszéltünk is róla ma. Mixerre? Majd hogyha megnyertük a Twitch-et, akkor átmegyünk Mixerre. Még több online társas, Gábor? Gondolkoztunk rajta, hogy a csütörtököket most fenntartjuk ilyen online társasos dolognak, és amikor nem tudjuk megoldani azt, hogy összeüljünk, legalábbis addig, amíg nem tudjuk megoldani. De most a főcsatornára más tartalmak jönnek, ugye van egy társas, amit Júlcsival szeretnék felvenni, mert az ketten is nagyon-nagyon szuper, meg van egy társas, amit Force Ghost Kacival fogunk felvenni, mert igazából fel tudjuk venni valahogy együtt is, illetve van egy társas, aminek csak a bemutatóját fogom most megcsinálni, és aztán majd legközelebb akkor fogunk játszani, amikor össze tudok gyűjteni annyi embert, hogy tényleg leüljünk normálisan játszani. Ez a Youthia, ami most indul majd Kickstarteren május elején, és azt fogom megmutatni majd nektek nem sokára. És már alig várom, hogy kibontsam, csak nyilván addig nem tudom kibontani, ameddig nem videózom, és még nem tudtam rávenni magam a videózásra, de egyébként ez a mai nap egyik teendője lesz, hogy felvegyem. Nem is, hogy felvegyem, hanem hogy elkezdjem felvenni, mert nyilván itt az van, hogy kibontom, és aztán utána a következő vágás az 23 órával később van, amikor így végigpakolgattam saját magamnak, meg egy írott szabály alapján kell megértenem egy videót, vagy egy társast. Hogy? How does this work? Meg amit át akartam állítani, azok a cheer meg GIF top listák. És azt nem tudom, hogy hol kell. Lehet, hogy a partnernél. Leaderboards. All time. Nagyon jó. Hoztál kávét, Gandalf? Nagyon helyes. A kávészünet az nem csak nekem szól egyébként. Mindenkinek főznie kell. Bizony, Tomi, még egy Force Ghost Kaci videó lesz. Muszáj, mert hát azt nyilván vele kell felvenni.
és nagyon nehéz most máshogy megoldani ezeket a dolgokat. Úgyhogy kénytelenek vagyunk a csodálatos technika segítségét igénybe venni. De ha annyit kávét innék, mint te, akkor már szívrohamot kaptam volna. Nem iszom olyan nagyon-nagyon sok kávét iszom, igen. Köszi, Andor! 6 kávét itt reggel 3 óta. Lehet, hogy akkor nem kéne többet elnem. Csak amíg én darálok kávét és főzök egy espresszót, nem annyi idő, mint igen, én megnyomok egy gombot. Még mindig nem, mintha nagyon fontos lenne, de múltkor beszéltük, hogy megnézed, hol férhetek hozzá a bothoz, mint mod. I kinda did it now, és fogalmam nincsen. Tehát, hogy nekem itt nincsen a Streamlabs-ben ilyen beállítás, hogy én hozzáadjalak téged, mint mod. Úgyhogy effektív, az egészhez hozzáférést kellene neked adnom. Bokri, nagyon szépen köszönöm az ajándékszabot. Pepe! Pepe! Hogy megérdemli a Pepe? Életem. A botokhoz csak a streamer tud szerintem. Igen, kivéve, hogyha hajzét használsz a valamilyen külső botot. De nekem ugye minden Streamlabs-en keresztül működik. Nem gifttel folytatta? Bokri, akkor azt köszönöm, hogy folytattad. Bocsánat, csak azt láttam, hogy dolgok. Úgyhogy nagyon köszönöm, Bokri. Király vagy. Levi a szubszakértő. Ő felismeri, ha valaki gifttel. A külső működik, igen, de a belső nem szedve. Nem tudom, hogy mit tudnék csinálni. Valószínűleg az egész cucchoz tudok neked hozzáférést adni, szerintem. Shared XS, ilyenem van. Aha. Tomi, rád írok Facebookon. Ez sokkal könnyebb volt, mint gondoltam. Itt a linkon kizorod választani, hogy moderátorként akarod-e hozzáadni, vagy adminak. Igen, megtaláltam. Köszi. Köszi. Elvileg van rangszisztem benne, vagyis én ilyesmire emlékszem. Pyro, van, de csak kétféle dolgot tudok csinálni. Tehát hozzá tudom adni adminisztrátorként, vagy hozzá tudom adni moderátorként. Teljes hozzáférést azért Tominak sem adnék, mert véletlenül letomcsizom és letörli az egészet. Hogy felrúg a fejemig. Ez a másik. Ezek a lehetőségeink vannak. Szia, Csaszit! Zöld rangot? Persze. Nem tudom, hogy kell, de... Jaj, most hadd ne keresselek meg, majd amikor közös chatben vagyunk, akkor megcsináljuk. Szigorúan csak fenyegető fejfölé rúgás a Tomcsiért. Ó, Gábor, nem javaslom. Ezt a név dolgot nagyon komolyan veszi a Tomi. Úgyhogy képzeld el, hogy ha az én nevemmel való szórakozásért timeout jár, akkor az ő nevével való szórakozásért mi fog járni. Úgyhogy én nem rázogatnám a bombfát. Szervusz, nyuszikám! Ennél jobb reggelt? Hogy?
nem tudunk ennél jobb reggelt csinálni. Ez a maximum reggel, amit ki tudunk hozni. Viszont az a helyzet, hogy elérkeztünk most ennek a streamnek a végéhez, és ezt most nem fogjuk átpörgetni Pog of the Morningba, mert van egy csomó elintézni valom, viszont délután nagy valószínűséggel akkor találkozunk. Beszélek Vincekkel, lehet, hogy akár ma is kodozhatnánk. Viszont én azt mondom, hogy keressünk valakit, akit be tudunk raidelni. Mit gondoltok? Haló? Nyugalom, Gábor szeret, azért figyelmeztetek csak, normális esetben kibaszott volna már. Défakott téma, akkor szólj, mindenképp szólok. Mindenképpen szólok. Hát Gábor, ez ilyen közösségi kodozás lesz. Igazi közösségi kodozás. Na! Mit szóltok, ha keresünk egy random pici streamet? Se Viktor nem streamel, se Zone nem streamel, se Papi, Tanár úr streamel, Kóser. Szia Gergő, jó reggelt! Kóser streamel. Jó, akkor megszavaztatjuk, hogy mit szeretnétek. És természetesen sort of az lesz, amit szeretnétek. Hát. Ó, meg tanár úr is. Tanár úr. Kóser! Azza. Vagy egy random pici. Tietek a pálya. Utána még rá is érsz? Megnézem a Streamlabs utcát és utána rá. Jó, adom. Van egy kis dolgom, de utána pörgethetjük. Oké. Okay. Oké. Okay. Rá is nézek erre a Recommended Smaller Communities dologra. Én nem hearthstone-ozom, de van itt egy ilyen fiú, hogy Rasta TV, aki hearthstone-ozik. Belehallgatok. De jó, Eastfestre menni kéne. Mondjuk mi Regicampre akarunk menni a haverjaimmal. 28 ember, az picinek számít még? Az mit csinál? Kedves rácsnak tűnik. Úgyhogy Fortvenivel üdvözöljük majd. Rasta alsóvonás TV? Igen. Megyünk is, gyerekek, megyünk is. Aranyozzuk be a napját, amennyire be lehet aranyozni egy napot. Én azt mondom. Fortveni! Yeah! Mehet! Az itt tökéletes chassis, ennél jobbat nem is kívánhatnék. Bye. Az van, gyerekek, hogy nagyon jó volt veletek ez a reggel is, és mint ahogy minden reggel nagyon jó veletek. Nagyon remélem, hogy a mai nap még találkozunk, igyekszem a dolgaimmal, hogy ez így lehessen. De ha nem találkoznánk, akkor legközelebb holnap reggel, délután pedig főzőcskézünk, azt is ki kell találni, de azt majd kitaláljuk holnap reggel, hogy mit főzünk délután. Úgyhogy ennyire azért nem kell előre szaladni. Drágáim, imádlak, szeretlek titeket. Hamarosan, legyen gyönyörű napotok. Sziasztok! Cause it's my lazy day, just wanna lazy away. Ain't gonna do a thing for the rest of the day. You can try to seduce me, make me wanna play. I don't know about that.